Hello, sziasztok, Dani vagyok, és beszeretnénk nektek mutatni egy virtuális DJ cuccot, de ezt közben itt elrejtem. Ne legyen már, hogy itt nekem legyen meg minden. Na, akkor szóval kezeljük is. Letöltést megtaláljátok, letöltést megtalálhatjátok a izéma. A leírásban meg fogjátok találni, Yugi. Szóval nyissuk meg, ez nem nincsen megvásárolva, tehát ezen, tehát ilyet fog kiadni, regisztrálni is kell. Menjünk végig, jó? Keressünk egy zenét, ez volt az első, tehát van itt két keverőpultunk, tudunk mixelni, videót csinálni, és nem tudom az mi, egyenlíteni, nem tudom. Keressük is, na, rámegyünk, nézzük meg filter, kezdjük először ezen. Effektek is vannak, majd nézzük meg mit tud ez a filter. Tehát ez ilyen különböző hangsávokat lehet állítgatni, na figyeljétek. Tehát azért halljátok, a K az... és megnézzük. Tehát azért értitek. Itt ezen a részen érdemes a tehát a hangot átállítgatni, már akkor jó lesz. A CPU-val nem foglalkozottak már, úgyis szar. Itt be tudjátok állítani milyen mondjuk nem, pump. Akkor megnyomjátok, elnyomtok és kész. Ez nem tudom, ja, ez a filternek a van itt jobb oldalon, tehát itt a mixernél vannak ilyen low, medium, high és gain, ezt érdemes mindig fullra rakni. Különben is csak ezt az oldalt szoktam, hát inkább ezt. Érdemes ezeken tudtok nézni, ez itt van, hát ez is hang. Ennél tudsz lassítani, és tudsz gyorsítani. Tehát hogyha nagyon jót akarsz, akkor ide rakd. Most nézzük meg, mit tud. Én most nem hallok semmit. Vajon miért? Hát igen, valamennyi csak tud. Na mindegy. No, sampler. Itt különböző fel tudjátok venni itt a Reds-nél. És tehát ez a sampler. És akkor tudtok ilyet csinálni. Minden... Ja, idáig van. Két tisz, van egy. Push. Your hands up in the... Sziréna. A kurva életbe, hogy még kell itt jönni a motoroknak, komolyan mondom. Ez az, hogy át tudsz váltani. Csak ezt fogod hallani, ezt a keverőpultot a jobb oldali, ha ezt át tudod, akkor ezt. Jó, hát nagyjából ennyi. Itt az effektet tudsz állítgatni, még de kettőre, és akkor tudsz már állítgatni. Ja. A rekordnál itt tudsz konfigurálni, mindenféle szorságon meg tudsz csinálni. Miért? Na mindegy. Ez itt a be tudod állítani, hogy hol kezdődjön. De mondjuk így is be tudod állítani, ez jobb, célszerűbb. Jobban ki tudod mérni. Ja, nagyjából ennyi. Nem tudom, mivel nekem rossz a gépem, ezért csak nem ez fut rajta más is.
mivel nincs benne elég RAM, mert proci, nem elég, tehát nem egy magos, nem tudom, szerintem még egy magos, talán még negyed magos is, talán, vagy még nincs. Ebbe mi értékes? Semmi. Tud valamit? Nem. Windows 7 bírja? Talán. Hát azért rajta van szó, bírja. RAM, jó? Ja. Élmény indexen megnézhessük, de szerintem semmi értelme. És már meg. Te büdös löcsök. Te büdös állat. De mindjárt megmutatom. Na, nézzük. Processzor. Azt, hogy nem érhető el. Megvan. Na. Processzor, Intel Celeron, CPU, E3400, 260 GHz, anyád. Menjél vissza. RAM, 2 GB. 2 GB. És Home Premium. Aztán. Élmény indexet. Na, ebből mi jó? Semmi. Egy 3,3-as a legszarabb. Szóval, processzor, számítás per másodperc 4,7, ez jó. Memória művelet másodperc 4,9. Videókártya Windows ARO asztali teljesítmény mi a fasz? Nem. Nem. Játékra szolgáló videókártya, 3D munka és játékgrafikai teljesítmény, 3,3 elsődleges merev lemez adat vételi sebesség 5,9, ez átlagosan 6-nak kéne lennie, de mivel sota 2, ezért rossz. Bazoljon meg. Na, ebből kilépünk. Ja, még egy valami 30 sekund, tehát 30 másodpercig tovább nem fogja engedni, csak úgy van, fogod letöltöd, teszt, és akkor már tudsz nagyobb, gyorsabb cuccokat csinálni. 30 izéból össze lehet dobni egy 10 percest is. Ja, na. Ennyi volt